Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy villámhír november 5-ére. A háttér nagyon hangos. Bizonyára hallható is, de erről nem tehetek, nem tudom leállítani. Jelenleg nagy vihar van itt Mallorca szigetén, sőt, még a virágaim is röpültek a teraszon keresztül. Tehát a minőség most nem olyan jó, ami a hang minőségét illeti. A képen látható a háttérben két ház. Az előttérben ez a kerítés, és pontosan ez a téma most. Mert mi elérkezünk most ehhez a kerítéshez. De másképp viszonyulunk hozzá. A férfiak visszatáncolnak, visszamennek a múltba, megvannak az emlékek, bizonyos dolgokat meg akarnak tartani, amikor úgy érzik, ez adja a biztonság érzetét, ez lehet a munkahely, lehet a család, lehet egy ingatlan. Ők nem akarnak előre lépni, mert megtartanak valamit. Úgy érzik, hogy erre szükségünk van, de nem így van, mert ez korlátozza őket. Ami bennünket, hölgyeket érint, mi is elérkezünk ehhez a kerítéshez. De mi nem visszafele mozgunk, hanem előre. A kerítés azt jelenti számunkra, hogy itt vannak korlátozások. Vagy azért, mert vannak félelmek, bizonytalanságok, nem tudjuk hogyan tovább, mi következik, mire számíthatunk. Ez a kerítés azt is jelentheti, hogy mások korlátoznak bennünket. Vagy kapunk olyan ajánlatot, hogy ne kezdj most újat, maradj a munkahelyeden, jelenleg minden olyan bizonytalan, tartsd meg azt, ami biztos, ne változtass semmit az életeden. Lehet, hogy ez a tanács jól hangzik, vagy valaki ezzel segíteni akar, de nem ez a megoldás. Most nem arról van szó, hogy bizonyos dolgokat meg kellene tartani, hanem az lenne jó, ha lenne egy új kezdet, ha meg lenne a bátorságod ahhoz, hogy átmász ezen a kerítésen, és úgy gondold az eseményeket, engem most nem tud korlátozni semmi, engem most nem tud korlátozni senki, én megyek előre, megvannak az elképzelések, megvan ehhez a bátorságom, és így teszem meg a lépéseimet. Szerintem ez a megoldás, de gondold át jól a dolgokat, és hallgass a saját érzelmeidre. Ha úgy gondolod, hogy tényleg jobb lenne, ha előre mennének az események, ha lenne egy új kezdet, ha lennének változások, munkahelyi változás, vagy egy költözködés, akkor vágj ebbe bele, legyen egy új kezdet, legyenek változások, ne tekints hátra, ne foglalkoztasson a múlt. Viszont, ami a férfiakat illeti, ők visszatekintenek a múltba, visszarohannak, visszahúzódnak, és fogva akarnak tartani bizonyos dolgokat, ami nem előnyös számukra. De megvan arra a lehetőség, hogy beszélj vele, hogy biztasd őt, hogy engedjen el bizonyos kapcsolatokat, vagy változtasson valamit az életében. Mert ahogy a képen is látható, ezért választottam ezt a festményt, ott a háttérben az a két ház, utal azokra a dolgokra, ami biztos. És a férfiak elérkeznek
ugyan ehhez a kerítéshez, de visszamennek a házba, mert úgy érzik, hogy az biztos ott a helyük. Ez lehet a munkahely, ez lehet a család, ez lehet a lakhely, vagy bizonyos kapcsolatok. Nem hajlandók most változtatni valamit az életükön. Hogy ez jó vagy rossz, ez mindenkinél másképp van. De mi hölgyek másképp látjuk a dolgokat, megvan nálunk a bátorság, megvan az önbizalom a korlátozások ellenére, hogy higgyünk abban, hogy lehet valamit változtatni, ami előnyös, és jó szavakkal, jó tanáccsal ki tudunk hatni a társunkra, vagy a férfiakra. Az lehet egy barát, lehet egy kolléga, lehet valaki a családból is. És most mutatok egy másik képet. Ajurvéda lefordítva az élet tudását, bölcsességét jelenti. Én úgy szoktam mondani, ez az élet művészet. Itt van három energiai forrás, vagy energia mező. Vata dósa az jelenti a mozgást. Pitta dósa jelenti a változásokat, a megújulásokat. És kapha dósa jelenti azt, amit meg kellene tartani, ami biztos. És itt az energiákról van szó. Ha megtekintem a napi horoszkópot november 5-én az indiai számítás szerint Szaturnusz bolygóig, tehát a személyes bolygókig, a tűz elemében nincs bolygó, a föld elemében van Szaturnusz bolygó. Szaturnusz bolygó jelentheti ezt a kerítést, a korlátozásokat, hiszen Szaturnusz bolygó egy kvadrát aspektusban áll Vénusz bolygóval, ez jelenti a kihívásokat, a korlátozásokat, a nehézségeket. Viszont ha ezen áttesszük magunkat, és megvan az élet erőnk ahhoz, hogy tovább menjenek a dolgok, hiszen hiszünk ebben, akkor Szaturnusz bolygó tud abban segíteni, hogy itt kialakuljon valami, és mivel a Föld elemében van, az a kapha dósa, az jelenti a biztonság érzetét, az alapokat. Itt most megalapozhatunk valamit, kiépíthetünk valamit a korlátozások ellenére is. A víz elemében van a Hold és Jupiter bolygó. Ez szintén a kafadósához tartozik, itt érzelmekről van szó, de Jupiter bolygó az jelentheti azt is, hogy ma eltúlozunk valamit. Lehet, hogy érzékenyen reagálunk. Az is lehet, hogy mások agresszívak velünk szemben, mert ők túloznak el valamit. És előfordulhat, hogy megbántanak bennünket, ez is lehet ez a korlátozás. De az a fontos, hogy odafigyeljünk a saját érzelmeinkre, mások érzelmeire, nem szabad most eltúlozni semmit, és nem kell túl érzékenyen reagálni. A levegő elemében van Mars bolygó, Vénusz bolygó, Merkur bolygó és a Nap. Ez a vata dósa jelenti a mozgást. A levegő eleme a könnyűséget, a beszélgetéseket, Merkur bolygó segít ebben. Ezért is mondtam azt, hogy lehet vele beszélni, adj neki egy tanácsot, vagy legyen egy közös terv, hogy végre legyen mozgás a korlátozások ellenére, hogy előre menjenek az események, vagy legyen változás, vagy legyen egy új kezdet. Nem szabad elrohanni a nehézségek elől, hanem áttenni ezen most magunkat, hogy legyenek változások. És
Én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera.